még sincs vége a videónak. Hirtelen felindulásból eldöntöttem, hogy megpróbálom szaporítani ezt a izét. Hozok egy nagyobb vödön, így ne. Hirtelen felindulásból ez a, hogy hívják, karamellbogyó. Persze, bemehetnék, bekapcsolhatnám a kompjútert, utána kereshetnék Google-on, hogy ezért, hogy hogy kell, mind kell. Nem, nem érdekel, hogy kell, mind kell. Kipróbálom, egyszerűen kész. Nem ismertek. Nem Google-ezek állandóan. Kipróbálom. Ha működik, működik. Ha nem működik, akkor annyi, akkor nem működött. Kis szemét. Na. Azért nem tudom, hogy működni fog-e vagy nem, mert megmutatom miért. Hát ez pont nem látszik. Hol egy vastagabb? Látjátok? Lukas a belseje. Szóval olyan, mint a szőlő. Mégis a szőlő is működik. Na. Szóval hozzuk ezt a port. Ez a gyökeresztető port. Érdekes, a múltkor, amikor a Gardenernek láttam videóját, akkor azt mondta, hogy a gyökeresztető por, ami neki van, az mit tudom, hogy milyen fajtára való, és más fajtákhoz más kell használni. Na hát, itt abszolút nincs olyan megadva, hogy csak egy fajtához lehet használni. Na nem tudom, hogy csináljuk, szóval próbálkozok úgy csinálni, hogy hosszan. Óha! Nézzétek csak! Ez ilyen leszakadós megoldás. Ilyen lett. Utáljuk, hogy nem látok helye. Ilyen leszakadós lett. Jó, bemaszlagolom, és megy a közepébe. Jó, mélyen. Jó. Szóval csinálok vastagabbakat, és itt meg vékonyabbakat is. Aztán majd meglátjuk. Szóval levágom teljesen itt most egyenesen. Hát ez mindig így fog szakadni. Nem tudom. Próbáljuk úgy meg, hogy kettő menjen alulra. Nézed, ma nem vág el. Lesz megint egy halom ember, akit idegesít a izé, a ventilátor. Hát pont nem érdekel, mert szükségem van a ventilátorra, hogy itt benne legyen túl meleg. Nem tudom. Tőosztással lehet szaporítani, abban biztos vagyok. De abban is biztos vagyok, hogy a összes kertészet nem csak tőosztástól szaporít mindent le, mert ha mindig mindent tőosztásra csinálnának, akkor igazság szerint alig lenne valamelyik, nem? Mit gondoltok, levegyem a izét? Letörtem. Kihajtást. Csak a levelet törtem le. Így nem állják? Mehet ez teljesen le. Úgy ne? Nem tudom, szóval mondom, bemehetnék, googlezhetnék, de nem érdekel, nem googlezek, megpróbálom egyszerűen így, hogy működik, vagy nem működik. És mit vesztek rajta? Azt, amit levágtam, mert így is úgy is le kellett metszenem, azt ezért ki kell dobnom. Hát az lett volna a sorsa amúgy is, hogy kidobom. Úgyhogy tökéletesen mindegy. Nem,
Na, most csinálunk valami nagyon vékonyat, hát ha a vékonyabbak jobban működnek. Várjál csak. Nagyon nem. Várjál, ez nagyon izé. Nem akarja elvágni. Kíváncsi leszek, na. Na most mit? Veszteni valója nincs az embernek, hogyha ilyesmiket kipróbál. Azt kell, hogy mondjam. Szóval, veszteni valója nincs. Ezért mondom, ha úgy gondoljátok, hogy hát ez nekem tetszik, és lehet, hogy ezért sikerülhetne, nem ijedne, próbáljátok ki. Szóval az egyetlen egy dolog, amit kárba vész, ha nem sikerül, az a por. Viszont, ha meg sikerül, akkor mi van? Akkor meg nem veszed kárba, ugye? Hanem el lehet mondani, hú, sikerült, jaj, de jó. Ez most sikerül ezt így leszaporítanom, akkor kigondolok valamit. Szóval, például a támogatói között kisorsolom egy tövet. Aztán lehet, hogyha jól, nagyon jól sikerül, mindegyik támogatón kap egyet. Ki tudja? Ki tudja? Majd kiderül mi? Hogy milyen lesz. Ha meg nem sikerült, hát nem. Hát. Mondom, hely van, lehet rakni. Na, ezt megpróbálom. Ezt itten. Sőt, rajta adom a levelet. A utolsó levelet. Különben tavaly nyáron valamikor megtetszett nekem például egy bokor. Letörtem róla 2-3 ágacskát, hazahoztam, bedugtam egyszer a földbe, és abból is megmaradtam. Az is begyökeresedett, még csak port se kapott. Szóval annyira egyszerű néha dolgokat leszaporítani, csak hát az emberek így el vannak kényelmeses kedve, és inkább megvásárolják. Meg tudjátok, hogyha megvásároltad, akkor lehet valakit szidni. Őt, mert az a köcsögizé szart küldött. Ha viszont te kipróbálod, és nem sikerül, akkor oda kell állni a tükör elé, és azt kell mondani, na bazd meg, elbasztad. De hát ezt nem lehet elbaszni, mondom. Hát ezt nem lehet elbaszni. Mert ha nem próbálod ki, akkor már el is basztad. Ugye? Na, kontroll. Hogy néz ki egy appi rózsa? Szerintetek mi történt? Van itt hátul egy, ami gyengében fejlődik, mint a többi. Szerintetek felveszi a vizet, ami van, vagy pedig fejlődik? Az a baj, hogy némelyiket tudjátok, nagyon nehéz volt lerakni. Úgyhogy nem tudom, óvatosan kihúzzuk. Vajon milyen? Jó lenne valami izével megfogni. Várjatok. Az a helyzet, hogy nagyon tele van ragadva. Nagyon tele van ragadva. Aha. Várjatok, lemosom. De szerintem ennek van egy gyökér kezdeményezése.
Nem vagyok benne biztos. Várjál már, úgy remeg a kezed. De az ott egy gyökér. Aha. Van gyökere. Megpróbálom megmutatni a kamerába. Az ott egy gyökér. Egy gyökér kezdemény. Akkor pedig működik, akkor az összes legyökeresedik. Látjátok? Milyen egyszerű. Most van 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 új japán rózsám. Hát nem jó. Na, ennyi. Ki kell próbálni. Ugye? Ki kell próbálni, ha működik. A magról még nem kelt ki egyet se. De hát, ha így működik, akkor nem kell a maggal szórakozni. Ugye? Jaj, de örülök neki. Sikerül. Sikerül. Mert most nagyon remélem, hogy az, aminek látom. De hát szépen zöldül befele. Ennek már levelecskéje is van, olyan kis aranyos. Na. Volt valamelyik héten, mikor valahogy elfelejtkeztem róla, és nem locsoltam meg. És akkor sajnos így ledobáltal leszáradtak a levelei. De nem néz ki rosszul, szóval nincs kipusztulva. Ha most ilyenkor tavasztal azt kell csinálni vele, hogy kicsit visszavágni. Most azon gondolkozok, hogyha ezt most visszavágom, akkor találjátok ki, hogy mit tudok vele csinálni. Szerintem már kitaláltátok. Ha ezt most visszavágom, mi történik vele. Szerintem még nem vágom vissza, mert ki tudja. Szóval még talán nem szabad. Viszont ebből rengeteget tudok leszaporítani. Így jól elnézem, mert itt például ezt itt teljesen bum, itt el kell vágni. Ezt a hosszút. A közepéből rengeteg sok vékonyat ki lehet vágni. És ez mind megy szaporításra, szóval az egész közepét ki lehet vágni igazság szerint. Nem tudom, próbáljuk meg. Szóval a pepinőt, hogyha jó időt találsz el, jó időbe kapod el a szaporítást, akkor meg lehet csinálni úgy is, hogy ledugod a földbe, és meg lehet úgy is csinálni, hogy várjál már, nézem, hogy a föld milyen. Hát egy kicsikét nedves, mondjuk úgy. Nem túl izé. Szóval lehet elviselni egy kis locsolást is. Ugye, kicsikét bele. Hát nem, nedves. Nedves még a földje. Lehet, hogy ezt az izét takarás kiszerem belőle most itt. Mert ez takar volt izével, fűlevelekkel. Kissé kitakarítjuk. És tudjátok, mit csinálok vele? Rakok rá egy kis komposztot. Ennek nem árt meg, szóval a tetejét egy kicsit meg lehet tépkedni, hogyha van pepinótok, akkor tudjátok, hogy nagyon magasan van a gyökérzete. Most, hogy így egy kicsikét feltépkedtem, már igazság szerint kint is van a gyökérzete. Úgyhogy ez most kap tőlem egy kis komposztot az izéből. Ebből a komposztor féléből. Nekem nagyon tetszik ez a cucc. De szerintem erre már rájöttetek, hogy nekem nagyon tetszik ez a komposztor cucc. Nagyon tetszik tényleg. De ezzel megtakarom. És akkor a gyökérzete már nincs is kint a levegőbe megint.
hídni, és szerintem olyat is fogunk mindjárt csinálni, hogy egy pár ágacskát levágunk róla. Nem nagyon nagy visszavágást még nem csinálunk, de egy párat, és ledugom mellé. És ha szerencsénk van, vagy külön, dugom én külön helyre. És mondjuk az lenne a jó, ha mellé raknám, még trágyát nem adok neki. Ha mellé raknám, akkor igazság szerint, nem, mert akkor meg ezért baszhatom a gyökérzetét, nem? Na. Szóval. Persze nem néz ki szépen most. Azt nem is mondom, hogy szépen néz ki. De. De nem is néz ki csúnyán. Szóval szebben néz ki, mint a citrom. Azt kell mondani, hogy a citromnál jobban átvészelte a telet. Igazság szerint ennek csak annyi baja lett, hogy ezért, hogy az egyszer kimaradt locsolás azt megsínylette. De így megnézem, ennek már ott jönnek az új levelei. Ott is ott az új levél. Ott új hajtás. Ez teljesen be van indulva, teljesen jól néz ki. Nem adok neki túl sok vizet. Mert most ilyenkor el lehet baszni különben a peppinót, hogyha most az ember így megtakarítja, melegebb helyre teszi, megöntözi, mint az állat. Na akkor így áll, fejlődjél. Biztos, hogy kirohad. Biztos lehetek benne, hogy kirohad. Szóval ilyet már sikerült egyszer elbasznom, hogy úgy voltam, hogy na itt van a jó idő, tessék, lehet fejlődni. Nagyon meglocsoltam, és már rohadt is kifele. Na figyeljetek csak! Ez itt az metsz. Le van metszve. Jó van. Akkor ebből csinálunk egy szaporítást. Ezt leteszem a földre. Hova tegyem a földre? Szóval olyan helyre kell tenni a földre, ahol kap elég napsütést. Nincs útba. Aha, az a hely, az pont ott van, ahol a kamera áll. Hát nem ám, a citrom van ott meg a kamera. Jó van, akkor egyelőre még nem. Akkor még itt hagyjuk. Bár még majdnem el is férne itt. Amíg nem kezdődik nagyon be a szezon, addig lehet, hogy elférne itt. Na nézzük csak téged is. Aha, itt is van egy ilyen nagyon átívelő, tehát levágom. Ugyanaz történt ezzel is. Kiszedjük ebből is azt a sok izét, levelet. Itt egy fűszál, ezt is kiszedjük. Óvatosan, nem tépni róla le a levelet, csak óvatosan, amit így magába enged, az jöhet lefele. Adunk ennek is komposztot. Szóval azon gondolkoztam, hogy a komposztorhoz akkor megyek majd el, hogyha készen van minden palántázásom. De hát rá gondoltam, hülyeség. Akkor még palántázás előtt kell menni, hogy hozni tudjak jó sokat belőle. Úgyhogy, ha beindul, szerintem valamikor március közepén fogok menni mosomasára a komposztorhoz, és akkor hozok magamnak jó sokat az anyagjukból, meg közben elmegyek egyszer a Dénerbe is, és hozok onnan is földet. Terve van, hogy ezek ki lesznek ültetve az idén, innen. Szóval
most az idén nem maradnak benne a vödörbe, hanem szépen kiültetem őket. Mert én rájöttem, hogy ki vannak ültetve, jobban teremnek, mint hogyha bent vannak valahol. Szóval vödörbe is terem, csak apróbbat. Az ember kiülteti egy félgárnyékos helyre, ahol azért kap napocskát, meg izé, meg sok vizet tud kapni, és trágyát, nagyon meghálálja, nagyon szereti. Szereti a finomságokat. Na! A következő próba. Várjatok, próbálok egy kisebbet, hogy... Ja, ez a kisebb, kisebbik jobb lesz, mert az jobban elfér a izébe, a tárolóba. Gurcel, gyere csak ide. Na. Halljatok? Bele jó anyagból ide az aljára. Majd ott rohadjon el, na? Ugye? Így. Van itt minden finomság ebben a földben nagyon sok minden van. Van az Istvántól hozott komposzt, van benne az Istvántól hozott homok, van benne déner, van benne komposztor, van ebben minden. Talán még talán az is. Nem, az nincs benne, azt tudnám, hogy az van benne, de nincs, az nincs benne. Biztos nincs benne. Nem találkoztam vele, de lehet, ki tudja. De nem, én nem kevertem bele. Na, hülyeskedünk itt. Csak azt, hogy hülyeskednek ki, nem komoly, ugye? 1, 2, 3. Aha, érdekes lesz. Tudjátok mit? Az ilyeneket különben el lehet így is ültetni, hogy itt vágod el, meg itt vágod el. Legyökeresedik, már próbáltam. Bár akkor én vízbe tettem, mikor ezt csináltam. Na mindegy. Vastagot nem szeretjük. Egy kis egyenes, hogy ne, mindegy. Le van tudva. Nem biztos, hogy ez sikerül, mert mint mondottam, a pepinónak van egy olyan része, hogy valamikor szereti a vízről, vízbe rakod és úgy szaporítod, meg van egy olyan időszak, amikor azt szereti, hogyha a földbe nyomod és úgy szaporítod. És hogyha a földbe sikerül, akkor a vízbe nem sikerül, vagy hogyha a vízbe sikerül, akkor a földbe nem. Szóval már elfelejtettem, de ezt osztrákba csináltam, és tudom, hogy az egyik, nem tudom, hogy tavasszal volt, hogy a földbe tettem, és akkor nagyon jó lett, nem tavasszal, a vízbe volt, és ősszel meg a vízbe nem működött. Ja, megpróbáljuk. Nem biztos, hogy sikerül, de megpróbálhatjuk, hogy ezt itt. Ide mellé teszem. Kömatya, ingyen mutatok valamit. Anya, ezt akartam. Ingyen mutatok nektek valamit, ami biztos, hogy működik. De hát ez sok, nagyon sok mindennél működik, ha ezt így csináljátok. Na, már tök sokat kertészkedünk máma, nem? Tök sokat. Ezt is meglocsoljuk mindjárt. Idehozom. Figyeljetek. Szóval kívánok, Peppinónál nagyon jól működik,
ha ezt lehúzzátok, ezt nem tudjátok lehúzni, na ezt igen, lehúzzátok és betemetitek. A peppinónál nagyon működik. Csak rá kell tenni valamit, hogy ne jöjjön fel. Szóval egy ilyen szaporítás 100%-os a peppinónál. Kicsikét kikaparjuk, és akkor lenyomjuk, ha lenne törjön. De már mint hogyha megtört volna. Jaj, ezt meg kiúztam innen. Az a baj, hogy valamivel le kéne. Nem marad úgy. Itt van ez a fekete izé, ami letört. Ó, ez törik. Valami kis izé kellene. Olyan eltörik ez a kis fehér. Nem. Ja, de nem is marad úgy. Na, majdnem. Na, jó lesz. Ez úgy tart, megtartja, oké. Okay. Szóval ezek biztos, hogy ez a szaporítási módszer működik nálam, ezt már csináltam. Sőt, nyáron, hogyha túl nagy levele, túl nagy bokrosodása van, és leérnek ezek a szárak, akkor elkezdenek gyökeret ereszteni. Szóval azonnal gyökeret ereszt. Mint ott lent. Aha, úgy látszik, hogy már egyszer lent volt a földönben, mint a gyökere lenne. Na mindegy. Szóval ezt akkor itt hagyom fönt, nem is locsolom meg. Ezt átteszem oda és meglocsolom. És akkor most már tényleg ezt meg belerakom a komposztba. Örülnek majd neki a üzék. Különben etetem a komposzt elég sűrűn, mindenféle finomsággal. Na, máma is kapott a komposzt. Jó van akkor, most már tényleg befejezem. Sokat kertészkedtünk, sok mindent csináltunk, úgyhogy most már reméljük, hogy öröm is volt. Amúgy van még egy öröm a háznál, csak azt még nem mutatom meg majd akkor, hogyha elkezdenek nyillani. De megmondom, hogy látom az első tavaly ősszel telepítettem tavaszi virágokat, és látom, hogy bújnak kifele. Na, szóval, sziasztok, ennyi volt most már tényleg, semmi más nem fogok hozzá fűzni ez már.